A következő készülék egy Epson EB1760-as V, ugye a nevében a V utal arra, hogy Wide XGA, ez egy 1280x800-as felbontású kis Epson. Ez körülbelül egy ilyen A4-es lap méretű, a vastagsága pedig 4-5 cm, tehát kifejezetten utazó projektor. Látható, hogy jelenleg egyetlen bemenet sincs használatban, de van itt HDMI, VGA-S videó és Type A és Type B USB, ezek lapolvasónak és programozásnak, valamint egy audio. Látható, hogy megvan a Wi-Fi modulja, megvan ez a kis fedél is, ez vissza is teszem rá, csak meg akartam mutatni, és az is látható, hogy most itt villog ez a Wi-Fi dolog, ugyanis jelenleg a készülék kábel nélkül vetít, van egy gyári Epson távirányító hozzá, és egy teljesen új 0 órás gyári Epson tartalékizzó. Ez a dolog önmagában majd 40 ezer forintot megér. És nézzük, hogy mit tud sötétítés nélkül sárgás falon Wi-Fi kapcsolattal. Ami zseniális a készülékben, hogy én a távirányítóját használom, és így lépteti a prezentációt. Az látható, hogy a gyors mozgások, így például a videók sem mennének sajnos át ezen a Wi-Fi hálózaton, de előadást tartani zseniális. Nem kell hozzá külön pointer. A készülék ugye egyből ki tud kapcsolni, és egyből lehet vele menni tovább. Nem kell megvárni a visszahűtés sem. Tudok ugye előre-hátra léptetni, és természetesen bele is tudok zoomolni a PPT-mbe, akárhol. És a zoom az meg is marad, úgyhogy most kijövünk. De mindjárt meg fogjuk nézni sötét szobában is, ezen a sárgás falon hogyan teljesít. A menüje teljesen magyar. Látható, hogy Eco kis fényerejű módban vagyunk. Be lehet kapcsolni a nagy fényerőt is, akkor még jobb a készülék, viszont jóval hangosabb is lesz. Úgyhogy én ezt most nem is erőltetném, és eddig sem erőltették, ugyanis itt látható, hogy csak Echo-ban volt, 1240 órát használva készülék, ennyit ment az izzó is, maga a készülék is, tehát nem összekeverendő a 3-4 ezer órás normál módban nagyon hajtott takarítást még nem látott társaival. Ez egy tiszta gép. Adok hozzá egy ajándék HDMI kábelt, egy tápkábelt, egy Epson távirányítót, Wi-Fi modult, új gyári izzót, és most megnézzük HDMI-n, sötét szobában is. Jelenleg a projektor hangszórója szól, ugyanis még ebbe a pici méretbe belefért a hangszóró is, de a autóirisz is. Így például a jelenethez, vagy a prezentációhoz tudja állítani a fényerejét a készülék.